Sziasztok, üdvözlök mindenkit innen ismét. Egy újabb vlog videó lesz, vonalbejárós, ha úgy tetszik. Itt vagyunk most a Bosnyák tér után, a Rákospataktól nem messze, és ami mögöttem van, az fogjuk bejárni, ez a 44-es villamosnak a volt hulokvágánya. Ha jobban megnézitek, akkor a 44-es villamosból ennyi, még a Bosnyák tértől idáig a sinek megvannak. Egy részét még ott a Bosnyák térnél, ott van a kocsiszín, és ott használják tárolásra is. De itt van a hulokvágány, ahol régebben visszafordult. Hát ezt fogjuk most bejárni. Hát amennyire lehetséges, így megyünk a vonal mellett. Aztán kérdés, hogy mennyi van ebből még meg. Na, innen jobban látszik, hogy miről is van szó. Szóval nyilván villamos van a két vágányok, és akkor ugye itt étezik, itt jött a hulok, és akkor ez az a vágány, ahol a villamos tovább ment. És akkor ott, ahogy az oszlopok mutatják a nyomvonalat, itt egy ilyen nagy kört megtéve megfordult. Így menet irányváltás nélkül meg tudott a villamos fordulni. Hát ilyen hudokvágányból már nem sok maradt fönn, de például a 3-as villamosok a Gubacsi úti végállomásán még van ilyen, meg az 59-esnek ott a Farkasréti temetőnél lévő végállomásánál van még egy ilyen. És akkor mindjárt ezen végig is fogunk menni. Hát kíváncsi vagyok, hogy milyen állapotokat találok. Itt vagyunk most rajta a vágányon, hát ne. Látszik, hogy nem volt ez használva mostanában. Ja, és mellesleg most éppen itt, hát most biciklivel jöttem idáig, de hát itt most csak tolni tudom a vágányok mentén. Hát nem tudom, hogy meddig van meg és meddig járható, hát majd most kiderül. Egyébként a 44-es villamos története az, hogy 1990. december 24-én ért véget, akkor ment el az utolsó villamos járati. Itt is valahol itt volt a végállomás, de pont itt még a peronnak a nyomai meg is vannak. És erről videófelvételek vannak, tehát ez biztos, hogy 1995-ben szűnt meg. Végleges van egy 44-es villamos. De ott a Tököli úton akkor még a vágányok megvoltak, és üzemi menetek használták is. Viszont ez egy másik információ volt, hogy 10 évvel később itt egy UV-val végigmentek, mert akkor még a vezeték is megvolt, és a vágányt annyira így önszorgalomból, BKV-s dolgozó, így helyreállították a vágányt annyira, így saját költségből is úgy tudom, hogy a végigírással rajta menni. Akkor még sokkal jobb állapotban volt, és akkor egy villamossal ezt bejárták, szintén december 24-én, 10 évvel később, mint ahogy megszűnt, és ugye itt talán jobban látszik a hudokvágány, ugye erre jött, és ugye mi pedig innen jöttünk. Hát most menjünk tovább, és a végállomás az valahol itt volt. Legalábbis, hogyha jól emlékszem a videókra, akkor a végállomás itt volt. Mondt ezen a részen, és hát itt pedig már ráholtak földeket is a vágányra, tehát innen már valószínű, hogy járható lesz. De szerintem itt fogok egy olyat csinálni, hogy a biciklit oda kikötöm a kerítéshez, és a bejárás gyalogosan fogok folytatom. Na, és akkor amiről beszéltem, itt volt a villamosnak a peron, és hát a végállomásnak itt volt a épületét, még látszik a peron, és mondom, hogy egy kicsit jobban megkönnyítsem a bejárást, a biciklit rábíztam arra az oszlopra, és innen gyalog fogok tovább menni. És látszik, hogy azért a pálya az már elég nagy állapotban van, hát tűzítem ezeket a talpfákat. Egy-két sincse van is hiányzik, a felső vezeték az már régóta nincsen, azt vagy ellopták, vagy leszették, mielőtt ellopták volna, és egyébként szerintem ez még a peron volt. Tehát itt volt a peron vége, ez még itt jól látszik. És itt volt egy váltó is, tehát itt valószínűleg dupla hudok volt, volt egy belső hudok is erre, ahol még jött a villamos. Ezt mindjárt megnézzük, hogy itt hogy, mert itt látszik, hogy mindjárt megmutatom, itt van egy váltó. Tehát lehet, hogy igen, ez valószínűleg azért volt így, mert szerelvényeket is tudtak itt tárolni. Ugye meddig az egyik, az valamelyik neki kellett állni, akkor bejött ide a belső hudokba, és akkor nem zavarta a közlekedés. Valószínűleg ez lehetett itt a helyzet. Egyébként igen, tehát itt hogyha itt villamos akarnak közlekedni, akkor itt azért alaposabban hozzá kéne nyúlni, hát ezt nézzétek meg, mi van itt.
kész fák nőttek itt már a Vágánytengelybe. Hát itt nem lenne egy egyszerű feladat újra indítani a villamos közlekedést. Mondjuk nem is lehetetlen így elnézve ezeket. Annyira lehetetlennek se tűnik, de hát egy alapos gaz, meg gyomírtás, meg favágás, meg elég sok minden kéne ide, meg hát persze visszarakni a madzagot. Hát menjünk tovább, nézzük meg mi a helyzet oda. Itt azért látszik a hudatnak a nyomvonal, azért elég gigazos, de megpróbálok majd végig menni rajta, egészen ott a vége, úgyhogy fogok végén jelentkezni itt. De most így ezekből a képekből, amit ti is láttok, úgy tűnik, hogy hát itt nem biztos, hogy ez gyalogosan be lehet járni. Ami jó, hogy a biciklit nem hoztáltam idáig, mert attól féltem, hogy valamit beletolom, aztán lesz egy olyan szép defektem, hogy tolhatom hazáig. De lehet, hogy ide egy gajtörő menet kell minimum, vagy ilyen bozótörő. Na hát majd kiderül. A következő snitben látni fogjátok, hogy meddig jutottam. Közben visszajöttem ide a PMP 912-es busz lefotózni, mert láttam a futáron, hogy kim van. Úgyhogy akkor csinálok innen is egy pár képet, tehát ott a templom mögött van a bosnyák téli kocsiszín. És itt a vágány még egész járható, igazából eddig ki lehetne jönni villamossal. Mert itt még a vezetékek megvannak. Sőt, ott egy részét ott parkolónak használják az autók. A volt például megállónak, meg ott a peronnak, ott látszik is, hogy oda zoomolok, hogy lássátok, hogy ott autók parkolnak. De itt ennek a vágánynak az egyik részét, ami a kocsiszínnél van, még az használatban van, és ott nem is lehet parkolni, mert a kocsiszínből kiálló villamosok oda tudnak félreállni, hogy ne zavarják a forgalmat. És hát arra fele meg, amit már mutattam, tehát majd itt át fogok egyszer menni, hogyha kisebb lesz a forgalom, és akkor visszamegyek oda, ahol filmeztem és bejárom a hulkot. Hát akkor ismét magán a hudok vágányon. És akkor addig, ameddig visszamegyek, és látjátok, hogy eddig van meg a vezeték. Következő oszlopon már nincs. Szóval azt, hogy nem tudom, hogy megvan-e táplálva, hogy van-e benne áram, majd nyilván fogom kipróbálni a kedvetekért, de... De talán eddig még nincs akadály arra, hogy eljön a villamos, hogyha nem parkolnak rá a sinekre. És eddig betonaljas is a pálya, innestől lesz talpás. Hát a 44-es villamosról talán már elmondtam mindent, amit el lehetett. Ennyi, hogy ez fénykorában nem csak a keleti így járt, hanem a Rákóczi úton, sőt a Kossuth-Lajos utcán keresztül átment az Erzsébet hídon, és ott csatlakozott Budára. És így még volt is értelme, csak hát megszüntették a 70-es évek elején valamikor a Rákóczi úton a villamost, és a keletig vissza bontották, és hát így már nem volt annyira versenyképes. Főleg az utolsó éveiben, mikor összesen két szerelvénnyel volt kiadva, és ilyen 20 meg 30 perces követésekkel járt. Mellette meg nyilván ott a 7-es buszcsalád az akár percenként is ment, vagy ilyen 2-3 percenként ott ment a buszra párhuzamosan. És az itteni végállomása az a tipikus utasvonzó volt. Hát, ha tovább ment volna Újpalotáig, de akkor még lett is volna értelme. Egyébként szó is volt róla olyan 3 éve vagy 2 éve, hogy gyors villamosként, ugye metró helyett Újpalotára kiépül, viszont akkor is csak az Asztóriáig, és aztán utána már csak a keletiig tervezték, aminek szintén semmi értelme nem volna, mert akkor azt megyenesen Budáig kéne vinni. Értelmes legyen, viszont az megint az, hogy a Újpalotára egy villamos az kevés, mert az a busznál nem sokkal tud gyorsabb lenni, meg azért az ottani lakosság, mert elég sokan laktak már Újpalotán, tehát oda inkább metró kéne. Eddig a bosnyák térig lenne értelme a villamos visszaépíteni a 67-essel együtt, amivel majd szintén fogok videót csinálni a mexikói úton 67-esek a nyomvonaláról. Annak még szerintem lenne is értelme, hogyha Budáról jönne egészen a villamos, mondjuk idáig a bosnyák térig, és így csatlakozna be a már meglévőkbe. És eddig ugye kiszolgálna a kisebb megállókat, és akkor akár mellette parhuzamosan mehetne a metró is. Annak már nem kéne megállni minden bokornál, hanem megállna az Uglóvasútállomásnál, meg a bosnyák téren.
aztán szevasz. Kifele már megáll a sűrűbben, ott már van rá igény, de itt az összes megállóban, ahol a normál buszok, nem az expresszek megállnak, semmi értelme metró megállót építeni, mert akkor az se lesz sokkal gyorsabb, sőt. Na, mindjárt bemászunk ide. Azon lepődnék meg a legjobban, hogyha nem lenne akác. Vagy valami egyéb szúrós dolog itt. Az maga lenne a csoda. Bár eddig nem volt, hoppá, itt meg. Ez lehet, hogy valakinek a lakása itt. De úgy hallom, nincs itthon, hogy úgy látom. Úgyhogy akkor szépen tovább megyünk. Hoppa, hát igen. Valaki itt lakik. És ez a szeméttárolója. Hát nem tudok ott valós ide kell menni, csak itt mellette. De hát itt látszik, hogy hol megy, és az is, hogy dupla hudok, tehát van egy belső is. Sőt, itt is van egy peron. Tehát lehet, hogy idáig is eljött valamikor a villamos. Az biztos, hogy volt egy tartózkodó is, vagy hát egy ilyen kisebb bódé is a végénél, ahol az utasok várhatták a... Most viszont igen, ez itt egy peron. Bizonyám, tehát lehet, hogy eddig eljött. Most megmondom az őszintét, most így nem emlékszem így hirtelen, nem ugrik be, pedig láttam videókat az utolsó napról is, hogy itt volt a végállomás, vagy ott a szemben lévő peronnál, hogy végül meddig jött el, és meddig nem. Itt még látszik a... Na, ugye, itt nem tudom, hogy jobban látszik, hogy itt van a belső hudok, itt meg az itteni külső. És közben érzem, hogy elfelejtettem a kamerát feltölteni, úgyhogy 5 perc múlva fog merülni, de remélhetőleg az még elég lesz ahhoz, hogy itt ezt megcsináljam. Bár az se baj, ha nem, mert van nálam töltő. Hát igen, ez már az abszolút gazdal benőtt kategória. És látszik, hogy felső vezeték sincs. És itt már valami földet is ráhoztak. Úgyhogy valószínűleg a sineket nem szedték fel, az megvan még, csak itt a földhányásnál. Oh. De a belső húroknál felszedték, tessék, itt van, látjátok, micsoda viaduk van itt. Ezt a gödröt, ezt utólag ásták ki ide. És nézzétek, hogy megvannak a sinek, persze. Csak azt szedték ki, ami itt volt. De ott látszik a túloldalt is, amíg oda zoomolok, azt nem mutatom nektek. Azt nézzétek. És ott ott még a hudok is ott lenne, csak... Hát, hogy itt mi lett, azt én most nem tudom. Ez kizárt dolog, mert nem tudom, ugyebár. Hogy csak, hogy klasszikus videóból idézzek. Hát a külsőre meg szintén földet voltak, de hát ezt akkor próbálom itt megkerülni. Ez még lehet, hogy fog sikerülni. De hát ez ilyen kis egyszerű kis rövidke vlog lesz, legalábbis a megszokottakhoz képest. És itt még valami lóg is a vezetéken. De mivel a másik oldalt nem csatlakozik sehova, szerintem ebben nincs áram, de hát azért ne próbáljátok ki. És hát itt van ez az a vágány. Valószínűleg itt volt a váltó, és itt csatlakozott bele a másik. Igen, ez itt látszik is, hogy itt ágazik ki a kettő. Tehát a belső hudok az itt csatlakozott bele ebbe. Hát, hogy ezt a sok földet minek hozták ide, azt nem tudom. Meg hogy lehet, hogy volt itt valami terv egyébként. Hogy elbontják az egészet, és akkor ide építenek valamit, aztán azt kezdték el. Hát erről én nem tudok semmit. És most utána sem néztem, mert ez egy hirtelen jött ötlet volt, hogyha úgyis erre jövök, akkor itt megállok, és akkor ezt megmutatom nektek. És egyébként itt is az van, hogy... Na, próbálom nektek mutatni, hogy a vágány az megvan, csak nem látszik ki a gazból, de itt van.
akkor szerintem így nagyjából ezekkel a képekkel így el is tudok köszönni, úgyis mindjárt lemerül a kamerám. Valami el is vágta a kezemet, nagyon jó. Mindegy, ez kicsi izé, nem megmutassam nektek, semmi, hát ez... Kicsit vérzik, megkarcolta egy faág, annyi baj legyen, ettől még megmondok, nem lesz semmi baj, hát... De ez politika. Na, itt már egy-két elrohadt alfa, viszont kevesebb magaz. Hát ez pedig valószínűleg nem. Ez nem legális simbontás volt, mert akkor nem csak ennyit szedtek volna ki. Ez 100%, hogy ezt valaki innen kivágta és ellopta. És hát itt látjátok, mindjárt végig érünk, és itt a hurok vége. Majd így, hogy mielőtt még lemerülne a kamera, akkor itt el is köszönök tőletek. Meg is mutatom, igen, itt vagyok, akkor köszönöm, hogy ezt megnéztétek szintén, és hát iratkozzatok fel, lájkoljátok, kommenteljetek, hát bármit tudtok, főleg a villamos történetéről, akkor kommenteljetek, mert mondom így csak felületesen, csak amire így hirtelen emlékeztem, annyit történetem, tehát nem úgy készültem, hogy na, szóval mondhatni, ez nem egy ilyen előre készülős videó volt, hogy akkor most tudom, hova megyek, alaposan utána nézek, aztán azt is tudom, mit fogok videózni, hanem erre jártam, nézzük meg. Ez ilyen hirtelen jött ötlet volt, hogy el is felejtettem, hogy ez itt van. És akkor most egyébként is erre kellett jönnöm, hát akkor miért ne? Na jó, szóval akkor ennyi lett volna, akkor sziasztok!